Sziasztok! Ez az én bemutatkozó videóm, remélem tetszeni fog. Ebben a videóban el fogom mondani, hogy milyen dolgokat fogok majd csinálni, és ennyi majd nagyjából ennyi. Akkor hát fogok csinálni különös videókat, meg ilyen hajas videókat is, meg ilyen sminkes, meg táncos videókat is fogok mutatni. Hát olyan meg vicces táncok, meg olyan rendes táncokat fogok mutatni nektek. Akkor még fogok majd egyszer csinálni egy olyan, hát lesznek büntető videóim, valami büntetést kell majd csinálnom, hogyha valamit nem csináltam meg, mert nem tudtam. És lesz ilyen vicces, például felesz vagy mesz vagy mesz, hát ennyi. Meg olyan mindenféle lesz. Filmeket, amik tetszettek nekem, azokat bemutatom, és elmondom, hogy miért. No, nagyjából ennyi. Nem akarom azt, hogy amik nem tetszettek, és akkor elmondom, hogy mi nem tetszett benne, mert másnap lehet, hogy azt tetszett benne, és akkor ne legyen az, hogy én milyen vagyok, meg de akkor hát nagyjából ennyi lett volna ez a kis videó. Sziasztok!